Hogy? Mesélj. Zombon be van álló egy kicsit. Aha. Az emelkedők még hagyján, de a lejtők azok fel. Hát innen még bő egy óra. Aha. Előtted van a Alagatomi, ő nem a futó verzióba indult. Aha. De ilyen 5 percre van. Jó, hát. Én igazából nem versenyzek, csak gondoltam, hogy Úgy elindulsz. Ja, És akkor mikor versenyzel? hát, nem, hogy ez nem az én távom, és csak egy kalapnak szállom, nem akarok senkit se lenyomni, legyőzni, ilyesmi. Szóval erre gondolok. Mögötted mi a helyzet, tudod? Nem tudok semmit. Hát én... Viszonylag jól érzem magam, szóval már nagyon nagy probléma nincs. Jó, itt mennék balra. Nem, egyenes. Jó ez. Felszmondom a lejtőt. Hát most még lesz egy pár megemelkedő is. Hát most megtudják mi az. Hát én meg kijöttem egy kicsit, mondom. Készítek egy kép. De semmit nem tudok. Majd most megvárom. Egy kicsit rákapcsoltam, hogy nem tiszteljem, Hogy te még bírsz futni. kapacsáó vagyok. Mindjárt megmondom, hogy milyen a tempónk. Ez 3.50-es. Jó, hát lejtő. Ja, igen. Amúgy már rége lehetne. Most kezdődik, ezek a legszebb érzések. És már az elején eljöttél? Elején eljöttél egyedül, vagy futottál valakivel? Ja, én az elején nagyon lassan kezdtem. Szerintem 50. voltam, vagy nem tudom, tehát nagyon. És úgy szépen fölfejlődtél. Aha. A dobó fölfele mellett értem utol Balázsékat. Aha. Aki Balázs kivel ment? Nem tudom, hogy srácok. De tökre meglepődtem, hogy akkor így ott tudok velük a... Hát ez a kvázi az élbolyogatva lehet ilyen. Aha. Ott mentél velük egy darabon, vagy? Hát persze. Csak nekem kényelmesebb volt a siátiramon. Azért jutottam el tőlük. Aha. Balázs most ki is állt, mert Komolyan. nem is problémáim támad. Hát ez itt előfordul. Ilyen támad. Hú, ez is végig leszed? Végre mindjárt itt hagylak. Jó. Megyek a következőt, jó? Na, ügyesen tovább. Köszi szépen. Hajrá, hajrá. Cső.